A jászünnepek korábban elfogadott ceremonialitása, így a történelmi zászlók és a jászok összetartozásának szimbóluma a jászkült bevonulása nélkül, de azok jelenlétében, fanfárok felvezetésével, a Déliné Vegyeskar kórus dallamaival és a 2023-as díszpolgár dr. Jakusz Zoltán gyengélkedése okán polgármesteri gondolatokkal indult az idei városi díjátadó díszünnepség Jászberényben. A értékeink között igenis ott vannak azok az emberek, akiket ma is köszönhetünk, és akiknek a nevét nem szabad elfelednünk akkor sem, hogyha április 4-e lesz, vagy éppen december 5-e. Aztán arra is igyekszünk figyelni, hogy olyan embereket is köszöntsünk, és olyan emberek munkáját is meglássuk, akikét talán még elődeink sosem. Hogy olyan észrevétlennek tűnő emberek munkáját is megköszönjük, akiket a korábbiakban nem sikerült, akiknek a munkáját a korábbiakban talán nem vették elég hangsúllyal észre. Azokra az áldozatos és szerény emberekre utalt a városvezető, akik a hétköznapokban évtizedekig teszik a dolgukat legjobb tudásuk szerint, elismerést ezért nem várva, de elhivatottságukkal igazi példát mutatva. A díjátadó ceremoniális hagyományai innentől nem változtak, összesen 27 elismerést adott át a városvezető, ezekből elsőként a díszpolgári címet. A méltató kisfilmekből ismerhettük meg a díjazottak példamutató munkásságát és kiemelkedő eredményeit, mint a Kossuth-díjas Mihály Gáborét, aki a Magyar Állami Népi Együttes vezetője, és aki kimagasló szakmai színvonalon végzett munkájáért a város érdekében kifejtett kiemelkedő tevékenysége indukálta a legnagyobb elismerést, a Jászberény város díszpolgára címet. Nem tudok nem köszönetet mondani a családomnak, akik jó része itt van, másik része meg nem mindenféle okok miatt, meg azoknak, akik méltónak találtak erre az elismerésre, meg hát a városnak, amelyik fölnevelt, amelyik megtart, és talán még az emlékemet is megőrzi. Köszönöm szépen. Jászberény város önkormányzatának képviselőtestülete dr. Dobos László közgazdász szociológus részére több mint 3 évtizedes közéleti tevékenységéért, a jászság kulturális értékeinek gyarapításáért, széleskörű megismertetéséért a Jászberény város tiszteletbeli polgára címet adományozta. A jászsághoz engem ezernyi szál fűz. Családi, szellemi, közösségi, szervezeti, intézményi, ezerféle. És a mai naptól egy új kötelék. Eddig csak én tartottam számon Jászberényt. Mostantól Jászberény is számon tart engem. Köszönöm a fajtámnak, hogy számon tart. Jászberény városért pro urbe érdeméremmel tisztelektek dr. Oldal Edith háziorvos, az egészségügy területén kifejtett, és Szabó Jánosné nyugdíjas könyvtárigazgató helytörténeti könyvtárépítő munkássága előtt. Két Pro Civitate Jászberény díjat is kiosztott az önkormányzat, megköszönve Nagyné Koncéva nyugdíjas óvodapedagógus és rajztanár vizuális nevelését és művészeti tevékenységét, illetve a Kutyákkal az Életért Alapítvány az elmúlt évtizedekben végzett életmentő munkáját, példamutató civil magatartását. A Friedvalszky Ferenc köztisztviselői díjat idén Bató Andrea, a Jászberényi Polgármesteri Hivatal városgazdálkodási osztályvezetője kapta a kiemelkedő szakmai színvonalon végzett munkája és eredményes vezetői tevékenység elismeréseként. A díjátadó folytatásában kiosztották a Sipos Orbán kulturális és művészeti díjakat, melyet Fehérödön cimbalomművész zenei pályafutásával elért kiemelkedő színvonalú tevékenységéért és Vajai Franciska tanítónő nevelő oktatói munkája és a néptánc területén elért kimagasló eredményei elismeréseként érdemelt ki. Az Irzeni Janka nevét viselő közoktatási díjat 4 pedagógus vehette át. Ábri Lászlóné a Szent István körúti egymi gyógypedagógusa, Magyar Gézáné a Szent József Katolikus Elektronikai Technikum Gimnázium és Kollégium igazgatóhelyettese, Streitmann Andrásné nyugdíjas, műszaki ismeretek és gyakorlatok szakos általános iskolai tanár, és Tóthné Gutai Erzsébet óvodapedagógus. A folytatásban Jászberény város Árpád-házi Szent Erzsébet egészségügyi díjait adták át az arra legérdemesebb egészségügyben dolgozóknak. Elsőként Bércesi Zoltán a Jászberényi Szent Erzsébet kórház villanyszerelőjének, majd Nagy Sándor kórházi élelmezés vezető helyettesnek és Szalkári Attila beteghordónak.
A város Gerevi családás sportdíjait is átadták, ehelyütt méltatták Pintér Andrea válogatott röplabdázó versenysportban elért kimagasló eredményeit, és Szőlősi Károly nyugdíjas testnevelő tanár edzői és utánpótlás nevelésben, oktatásban végzett magas színvonalú munkásságát. A Szent Klára szociális munkadíjat Pernyész Istvánné takarítónő a személyes gondoskodást nyújtó szociális ellátásban betöltött kiemelkedő szerep elismeréséül, és a Jászberényi Család és Gyermekjóléti Központ munkaközössége a mély hivatástudattal, elkötelezettséggel végzett embert próbáló munkájuk szakmai elismeréseként vehette át. A Jászberényváros Komáromi József sajtódíjjal magas színvonalú riporteri és szerkesztő műsorvezetői tevékenysége elismeréseként Dézsi Zoltán felelős szerkesztőt tisztelték meg, aki édesapja emlékének ajánlotta az elismerést. A város rendészeti díjaiból 2024-ben Bújdosó Gábor tűzoltó alezredes hatósági osztályvezetőnek és Lékó Tamás Béla címzetes rendőrfőtörzs zászlós helyszínelő és balesetvizsgálónak járt az elismerés. A Jászberényváros Faragó László környezetvédelmi díjat a fenntartható fejlődésért, a természeti értékek megtartásáért és a településkép alakításáért végzett kimagasló munkájáért Alvári Csaba főépítész, és a belváros parkjainak, játszótereinek, közterületeinek tisztasága, rendezettsége érdekében végzett kimagasló munkájáért a JVV NZRT parkgondozó csapata kapta. Az Olajág Jászmozgássérültek Közhasznú Egyesülete a mozgássérültek életét segítő több évtizedes kiemelkedő szakmai színvonalon végzett munka elismeréseként Jászberény szolgálatáért díjban részesült. Végül, de nem utolsó sorban, a város kiemelt köszönetet mondott az idei mecénás díjjal elismert Konkoly Elektro Kft-nek a város gyarapodását, fejlődését szolgáló, sportolási lehetőséget biztosító tevékenységükért. Mindennapi tevékenységünk folytatása közben nagyon sok esetben előfordul, hogy elmarad egy-egy köszönömnek az átadása ott és akkor, amikor miértje és időpontja lenne. Ezt szeretném most pótolni, úgyhogy köszönöm szépen mind a családtagjaimnak, mind a kollégáknak, barátoknak és segítőknek, akiknek ezen tevékenysége, áldozatos munkája nélkül az itt méltatott eredmények nem jöttek volna létre. A gálaműsor kulturális feltöltődését 2 rövid szünet biztosította, melyben a Palotási János Zeneiskola kiváló növendékeinek műsorát, Kis Tamara cselló és Toldi Donát trombita előadását hallhattuk. A díjazottak a közélet, a kultúra, a sport vagy választott hivatások területén kimagasló eredményeket értek el. Ezáltal Jászberény hírnevét öregbítették, vagy teszik ezt a mai napig. Fejhajtás és köszönet illeti munkájukat.